Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, hogy megszokhattátok drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Hoztunk nektek egy hókifli receptet, nagyon-nagyon finom, roppant egyszerű, tudjátok, réparetek magyarul. Pillanat alatt össze lehet állítani, pillanatok alatt elnézést össze lehet állítani, és egy fantasztikus asztalra való a karácsony közelettével, ha gondoljátok. És azért is mondtam, a karácsonyi ünnepek közelettével, hiszen ez a sütemény teljes mértékben alkalmas arra, hogy akár 2 héttel előtte összegyúrjátok, megtöltitek, kisütitek, viszont nézésre mehet a fémdobozba, és egy csodálatos tartalmat fogtok kapni, amikor mondjuk 23-án, 24-én teljesen mindegy, kinyitjátok a fémdobozt. Amit a deszkán láthatok, és nagyon fontos megjegyeznem, ez egy alaprecept. Ez azt jelenti, nem tartalmaz élesztőt, sütőport, szavalkálét, de még tojás sem. Tehát ezek miatt is pontosabban a tojást említeném itt főként meg, ez miatt is, és a magas zsírtartalom miatt egy vajpuha süteményt fogtok kapni, akár 2 héten belül, amikor majd elfogyasztátok. Amit a deszkán láthatok, egy kevés porcukor, és nyilván még ezen kívül föl fogok használni többet, hiszen a meleg süteményeket, ezt is hangsúlyozom, nagyon fontos, még meleg a sütemény, kivettem a sütőből, porcukorba bele fogom forgatni. Kevés vaníliás cukrot láthattok, tejföld, zsírt. Itt megint csak azt mondom nektek, megoszlanak a vélemények, valaki vajjal készíti, valaki zsírral, valaki teljesen vegyesen, tehát fele-fele arányba, mindegyik rendben van. Én nagyon sok helyen jártam, itt-ott megkínáltak, mindegyik hókifli finom, én azért mutatom a sajátunkat meg, mert mi évek óta ezt gyártjuk. Na, visszatérve a zsír volt az utolsó jóféle szilvalekvár, lisztet láthattok és egy kevés sót, nyújtófát, egy szaggatót, ami most nem egy szabályszerű és kör alakú szaggató, ilyen kis cirádás, nem baj, ez tökéletesen jó nekünk, de akár egy nagyobb pogácsa szaggatóval, egy pohárral lehet dolgozni, teljesen tökéletes a végeredmény. Kezdek, megmutatom pikpak a tészta összeállítását, bedobjuk a hűtőbe, és hamarosan folytatjuk tovább. Készült a tészta, ami roppant egyszerű. Hát látjátok ezt a keverőtálat, én imádok benne dolgozni. Első körben hozzáteszem a száraz alapanyagokat, porcukor, vaníliás cukor, épp egy nagyon pici só, tudjátok, mindenféleképpen elfér benne. Elkezdem összedolgozni, pár mozdulattal, és lényegében, amikor ezzel megvagyok, teszem hozzá zsírt, amit el fogok morzsolni. Pontosabban össze fogunk morzsolni a liszttel. Ennyi. Jöhet bele a jópofa kis zsír, nagyon-nagyon szeretjük. Egy pici liszttel ki is mozgatom, hogy minél kevesebb maradjon benne. Ez a takarítás jelző pontosabban. Na, meg is vagyok vele. Pár mozdulattal, ez kb. Egy 20-30 másodperc, gyönyörű szépen össze fogom morzsolni ezt az elegyet. Utána lényegében teszem hozzá a tejfölt. És látjátok, roppant egyszerű, nagyon-nagyon gyorsan meg vagyok vele. Pillanatok műve az egész. Na, tovább nem is morzsolgatok. Ne húzzuk az időt, ennyi, hozzápakolom a tejfölt, jobbkezes technológia, mint az előzőekbe, és lényegében egy tésztát fogok gyúrni belőle. Gyönyörű szépen fölveszi a tejfölt, nézzétek meg, és utána már csak egy takarítás van hátra, a saját anyaggal, a tésztával, gyönyörű szépen kitakarítom a tálat. Gondolom jól látni, áll össze a tészta. Utána szépen megyek így körbe-körbe, és szedem össze. Amikor meg vagyok vele, megy a hűtőbe. Egy jó 15-20 percre. Egy kicsit húzzon vissza. Na, hát itt ez a technológia. Látjátok, ahogy áll össze, folyamatosan takarítom a tálat. Szedem le az oldaláról is. És nyilvánvaló ez nem azt jelenti, hogy nem kell elmosni utána a tálat. Áll össze a tészta gyönyörűen, nézzétek meg.
Annyit lehet tenni, amikor megvagytok vele, összeállt a tészta, kicsapjátok az asztalra, és gyönyörű szépen még egy nagyon-nagyon picit átdolgozzátok. Vagy éppen már táblára is rá lehet tenni. A nyújtó táblára is ott átdolgozni. Nagyon-nagyon patent. Ennyi, ki van takarítva a tál, nézzétek meg. Kicsit félrehúzom a deszkát, mint említettem nektek, és pár másodpercig egyszerűen itt át fogom dolgozni, lefóliázom és viszem a hűtőbe. Nagyon-nagyon jó a tészta állaga. És láttátok, tényleg ez a pikpak technológia. Na, még dolgozok rajta egy kicsit, elmondok nektek pár édességet, amit érdemes megnézni az oldalunkon. Érdemes fellapozni a lejátszási listát, hogy a karácsony alkalmával esetleg tudjatok készülni. Hát fönn van a beigli, tudjátok, mákos, diós, nagyon-nagyon fontos, és tényleg ezt nézték meg a legtöbben. Hát körülbelül most 2,5 millió nézettsége van ennek a videónak, és meglátjátok, gyönyörű a végeredmény. Na hát fönn van a zserbó, zserbógolyó, Moszkvajer, a Nero, a Linzer, Isler, fönn van a diós kosár, kókuszos kifli. Bocsánat, egy kicsit alig veszem a levegőt, meg vagyok fázva. Na, mi jut eszembe még? Csacsifül, mézes kalács, kókusztekercs, fönn van a puncsgolyó, Kossuth kifli, fönn van a cukros perec, kókuszgolyó, jegyzőné, patikusné receptje, nagyon-nagyon finom mindkettő, libaláb, mokkafánk, békeszelet, diócska, mézes krémes, nem kihagyandó, kinyomós keksz, diós csók, darálós keksz, fönn van a muffin, és sok-sok finomság még, hát ennyi jutott eszembe, torták fönn vannak, különböző sütemények, na, nézzétek meg, szépséges a tészta, megy a hűtőbe, kb. 15-20 perce, utána dolgozunk vele, megy rá a fólia. Haladhatunk tovább, Szilvike elő jól ledolgált, nem említettem a gesztenyés beiglit, ami neki a nagyon nagy kedvence, na, az is kimaradt, meg sok egyéb kimaradt, azt mondtam, ami éppen eszembe jutott. Na, jöhet a tésztával való dolgozás, annyit tettem, ugye betettem a hűtőbe, egy nagyon picit húzom vissza a tésztát, ez azt jelenti, hogy a zsír egy kicsit hűljön vissza benne, hogy jobban kezelhető legyen, és egyébként, ha másnap dolgoznátok ebben a tésztával, tehát ha egy nappal előtte elkészítenétek, akkor nyugodtan, mielőtt a munkafolyamat megtörténik, 1 órával előtte ki lehet venni. Na, dobunk egy kis lisztet alá, szükséges, teszek rá is egy keveset, és lényegében elkezdem kinyújtani olyan módon, kb. 2 mm-esre nyújtom, 2-2,5 mm. Nagyon vastag azért ne legyen, mert amikor majd meghajtjátok a tésztát, véletlenül se legyen az az eset, hogy nem sül át, tehát szalonnás lesz. Ennyi az egész. Nyújtom a tésztát kb. 2 mm vastagságra. Nézzétek meg, csodálatos, nagyon-nagyon szépen kezelhető. Nem kell sarkosra nyújtani, semmi értelme ebbe az esetben. Fű, és milyen jó illata van. Zsírral készült tészta, nyilván. Szilvika azt is mondta, még beszélek ennyit. Hát, ja, van ilyen. Néha egy kicsit megszalad a nyelvem. Egyébként, mint említettem, meg vagyok fázva, tehát kicsit köszörül a torkom, de hát miattatok és felétek nagyon-nagyon szívesen megteszem, hogy nyomom az infókat. Gyönyörű a tészta. És nem azért, mert én készítem, nektek is ilyen lesz. Na, amikor úgy érzitek, hogy egy nagyon-nagyon picit ragadna, lehet adni törődést neki. Ne szakadjon vissza a tészta, nagyon-nagyon fontos. Itt még operálok egy nagyon picit. Fontos az operálás.
És lassan meg is vagyok. Érdemes benézni a tésztát, tényleg nagyon-nagyon fontos, hogy jól dolgozzatok. Na itt a végét majd lehet egy picit visszaszedem, mert túl nagy a tészta a táblához. Jó, itt is nyomunk egy kicsit. Jó, szerintem meg is vagyok. Jöjjön a szaggató. Hát most egyet-kettőt meg fogok mutatni. És mondom, nem fontos, hogy ilyen legyen a szaggató, nyilvánvaló, nekem most ez van kéznél. Lehet egy teljesen sima, hagyományos kis pogácsa szaggató. Idehozom a lekvárt, nem teszek bele sokat, hiszen ha kifolyna, az se jó, és egy tömény-intenzív szilvalekvárral dolgozom, tehát éppen ennyit teszek bele, nem kell több, higgyétek el. Megfogom, egy nagyon picit ráhajtom, és itt a két végét elkezdem elcsípdelni, nem tudom ott mennyire látni, vagy pontosabban onnan azon a feléről mennyire látni, és lényegében miután meg vagyok vele, nézzétek meg, ilyen pici kis kifli formát hajtok, kezi csókolom, ennyi az egész, és lényegében tudjátok, kézműves, tehát ha valakinek nem lesz szép, nem lesz egyforma, semmi baj nincsen vele, és attól függetlenül ez a pici kis kifli, hogy nincs benne fújtató anyag, meglátjátok, egy nagyon keveset még nőni fog, amikor sül. Na, haladok tovább, amikor meg vagyok velük, akkor mutatom, teszem a tepsibe. Nem kell sokat beletenni, tényleg épp egy nagyon-nagyon picit tegyetek bele. Szilvalekvár, ragad, tapad, nem baj, tökéletes. Meghajtjátok, jöhet az elcsípdelés, mint mutatom nektek, ne folyjon ki lehetőleg, és ilyenkor ebbe az esetben egy pici kifli formát lehet neki adni, el lehet egyengetni, nézzétek meg, csodálatos, tehát az én szemszögömből legalább az, lehet hajtani rajta, viszont nézésre ennyi. Na, haladok tovább, mutatom, amikor teszem a sütőbe. Mint látjátok, meg vagyunk a kiflikkel, pontosabban egy részével, 50 darab a tepsin, és lényegében még láthattok itt 35 darabot, tehát egy 85 darabos mennyiség jön ki belőle. Természetesen ez mindenféleképpen attól is függ, hogy milyen vastagságra nyújtjátok, az a 2 mm teljesen jó, vékonyabbra mehettek, vastagabbra semmiféleképpen. Na, sütőt begyújtottam, 180 Celsius fokon dübörgünk, alsó-felső sütési módozatba tolom be, kb. Egy 15-16 perc a sütési idő. Színt nem kell rá sütni, az alja viszont szép piros lesz. Jöhet neki a csodálatos hókiflik, hű, de jól néznek ki, ezt nézzétek meg. Egyik-másik egy nagyon-nagyon picit a vékony tészta miatt megrepett, de egy nagyon fontos dolog van, nem jött ki a lekvár, ez itt a lényeg. Na, hagyjuk hűlni egy nagyon picit, ami azt jelenti, hogy a 4-5 perc, és még meleg állapotában természetesen megy a vaníliás porcukorba. Jól meg fogom forgatni. Jöhet a Zucchero, vaníliás porcukor, mindenféleképpen ajánlom, hogy ebbe forgassátok bele, ha nem, akkor sima porcukor is teljesen tökéletes. Mutatom a talpazatot, nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen, éppen hogy színre sütöttük. Tehát itt az a lényeg, hogy magát a süteményt nem kell színre sütni, ez nagyon fontos. Ez idő alatt a talpa éppen meg fog sülni, egy nagyon picit az egész vissza fog hűlni, és higgyétek el, nagyon-nagyon finom. Na, jöjjön a cukkerozás. Megfogok pár darabot, nyilvánvaló, és lehetőleg ne egy tálba tegyétek és rázzátok, mert annyira zsenge még a tészta, hogy akár ketté is szakadhat. Ennyi. Megfogom, egy nagyon-nagyon picit átforgatom, odébb dobom, és lényegében az összessel így járok el. Hamarosan tálalunk. Picit dobozolunk, megmutatjuk azt is nektek. Hé, nézzétek meg, csodálatosak. Egy igen tartós és nagyon-nagyon finom sütemény. De hát gondolom sokan ismeritek. Na, ennyi, jöhet a többi. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek kitálalt állapotában a hókifliket. Nem kell semmit mondanom, láttatok mindent. Egyszerű, de fantasztikus recept, alaptészta. Egyébként aki gondolja, és nagyon sokan vannak esetleg olyanok, ismerik is olyanokat,
akik esetleg citromhéjat, narancshéjat is belereszelnek, akik tesznek bele tojás, sütőport, élesztőt, szalalkál. Itt nyilván nagyon-nagyon sokféle az elkészítés, de higgyétek el, ez az alaptészta, ez fantasztikus, úgy összeállításában láttátok tényleg ez a pikpak technológia, nagyon gyorsan össze lehet dolgozni, be kell tenni a hűtőbe, 20-30 perc maximálisan, utána rá kell tenni a táblára, ki kell nyújtani, szaggatni, megtölteni, viszont nézésre mehet a sütőbe, ennyire egyszerű, még melegen, ami nagyon fontos, vaníliás porcukorba bele kell forgatni, isteni finom az ízhatás. Látjátok, bedobozoltam, elüvegeztem, így kerül elrakásra, és ez most, hogy mondjam nektek, nem egy olyan biztosíték, hogy, mert nyilván ezt kb. 2 nap múlva a fiai megtalálják, nyilván, meg nem is szeretném annyira eldugni, csak azt szeretném ezzel mondani, hogyha elkészítitek, és nincs keresgélés, kutatás, esetleg otthon nálatok, és vagy ha eldugjátok, teljesen mindegy, akkor ezt karácsonyra elő lehet venni, vajpuha, nagyon-nagyon finom kis hókifliket fogtok kapni, és láttátok tényleg, na még egyszer már utoljára mondom el, az elkészítés, hát erről van szó, amikor odaálltok, és nagyon-nagyon gyorsan megvan valami. Na, búcsúzom, fogadjátok nagyon sok szeretettel, én azért előkészítettem egy kis mézes citromos teját, mert ami kinyomná a doboznak a tetejénél, azt nagyon gyorsan le fogom onnan lapátolni, de gondolom Szilvike is eszik pár darabot. Ja, mutatom nektek a cukros divos perecet, ezt nem tudom hány hetet csináltuk. Ezt is így el szoktuk rakni, amikor ránk jön a roham, egy kis édességre vágyunk, akkor itt van. Tehát kéznél van, ennyire egyszerűek ezek a dolgok. Szavaztok, jó egészséget azért, és ahogy szoktam, ja, várjál, csak csukott szemmel. Egyébként tényleg, Szilvikét megkérem, ne haragudj, húsom. Mutassuk meg a belsejét. Gyönyörű szép. Átsülve a tészta, épp annyi lekvár van benne, amennyi kell. Nagyon fontos, hiszen mondtam, és tudjátok, aki ismeri a szilva lekvárt, nagyon tömény, intenzív. Nem is szabadna sokat beletenni. Szavaztok, jó egészséget, hamarosan ismét találkozunk. Jó étvágyat hozzá! Eszméletlen finom. Sziasztok!